Reményik Sándor, Pilátus, a pörnek vége, elvégeztetett, véres a keresztövében a fű. A helytartóban forran néma dű, s egy gondolat tépi a másikat. Roncsőcselék, én unlak titeket, unom a vágyatok, a hitetek, a papjaitok ragyogó ruháját, a mellük verő messiásokat, a nap hevét ez átkos ég alatt, a zagyva szókat, buja színeket és magamat. És uramat a császárt, ki bíróvá tett ilyen nép felett. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe, amíg unottan odalögtem nékik. Szegény bolond, pedig csak álmodott. Csak álmodott el létráról az égig. Csak álmodott, de ezeknél tan szebben. Már szürkül fenn a koponyák hegye. Vajon álmodik-e még a kereszten? Valamit szólt nékem az igazságról, aztán némám vérzett, ragyogott. Gunnya a kérdém, az igazság micsoda? Felelé, én vagyok. Hát kicsoda nékem ez az ember, a csőcselék morajlott, mint a tenger, s én untam, amazokat is, ezt is. Egy messiással több vagy kevesebb, Pilátus lelke nem lesz nehezebb, és könnyebb tán ez Isten verte föld. Untam a dolgot, odalögtem. Vége. De jaj, vajon kire szállott a vére? Az alkony megy, az est az éle száll, de a helytartó nyugtot nem talál. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe, és nekem nem volt elég fegyverem, nem volt elég lándzsásom, odakünn vagy. Vagy üres volt talán a szívem. Mit bánom én, a bölcs szív üres, búsmadarak el a szívemből hes. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe, még közöm hozzá, feszítsétek hát, te véres kezű szennyes csőcselék, feszítsd meg hát a messiást. Éle, meghale, egy marad az átok, Isten sem menti meg ezt a világot. Mi közöm hozzá, feszítsétek hát, vigyétek. Kereszten volt. Ki tudja, talán mégis király volt. Csend most, de hallga, most az ég kopog. Pilátus udvarában a papok. Uram, mi véled egyet így nem értünk, ahogyan írtad botránkozás nékünk. Rexnek, uram, csak ő mondta magát, nem készítetted jól a Golgotát. Mi? Milyen furcsa rőtláng a szemén. Ím kővé vált a nátszál. Oly kemény. Odafent csendbe hallgat a kereszt. Pilátus nő, ahogy beszélni kezd. A messiástok megmenteni késtem, de négy betűt a keresztjébe véstem. E négy betű az én becsületem, hajótörötségem utolsó roncsa, hitetlen hitem, büszke makacságom, egy akarat az akaratlanságom. E négy betű az én becsületem. Hádészre, ez a négy betű marad. Ha alá kéne temetnem-e várost, Rómát, az imperátort, magamat, e négy betű az én becsületem. Papok, zsidók, hozzátok szólok nyíltan. Halljátok, amit megírtam, megírtam. Bent csend, de künn az éj zsoltárba kezd, s áll a zsoltáros vében a kereszt.